az előző részek tartalmában. És képzeljétek el, az előbb még cápát is látunk. Majdnem, hogy nekem jött a kis cápa. Az az igazság, hogy ez a hely még mindig iszonyatosan gyönyörű. Tehát akármennyire sokan vannak, egyszerűen tényleg gyönyörű szép ez a park. És most pedig elmegyünk és felmegyünk a kilátóhoz itt Phi szigetén. Na jó reggelt! Itt vagyunk már a harmadik napunkon Koh Phi szigetén, és az elmúlt napokban már megvolt a túrázás, már felmentünk a kilátóba, itt vagyunk a Long Beach-en, ami szerintem a legszebb partja itt Koh Phi Don szigetének. Voltunk a Bervárosban, Regibárban, szóval tulajdonképpen a főbb látványosságokat már megnéztük az elmúlt napokban, illetve mivel még mindig elég göthös vagyok, ezért a mai nap azt fogjuk megnézni, hogy mennyibe kerül egy átlagos nap, mennyit költ az ember itt Tájföldön, vagy hát Koh Phi szigetén, ami viszonylag egy drágább sziget. Szóval kezdjük is el egy alapinformációval. A szállásunk 4 főre, 3 éjszakára fejenként 12 000 forintra jön ki, amiben pedig már a reggeli ára is benne van. Szóval most reggel 10 óra van, és még egy batot sem költöttünk el semmire, megreggeliztünk, kijöttünk a partra, és eddig nullán állunk, vagy hát a szállás fizettük ki, és nagyjából ennyi. Szóval nézzük meg, hogy mennyi lesz egy átlag költés az egész nap folyamán. De először strandoljunk egyet. Hogyha spórolnátok, akkor van egy másik módja is a spórolásnak. Nem kell kemény 50 vagy 100 batokat fizetni egy kókuszdióért, amikor egy trópusi szigeten megtethetitek magatoknak is. Próbáljuk meg! Hát ez sokkal nehezebb volt, mint gondoltam, úgyhogy lehetőleg ti ne próbáljátok ki, mert ha leestek, akkor megüthetitek magatokat, de végül sikerült leszednem egy kókuszdiót, és ahogy hallom, van benne víz is, úgyhogy mindjárt megpróbálom kinyitni, és megnézzük, hogy milyen a frissen szedett fáról kókuszdió. Szóval sok kókuszvíz nem volt benne, de elég jó friss volt. És legalább 20 percen keresztül bontottam ki, szóval nem vagyok benne biztos, hogy nem ér meg 50 vagy akár 100 batot megvenni. Döntsétek el ti. És mindezek után a kókusz pedig így tudjátok kinyitni. Csak körbeütögetitek, és meg is van. Nézzétek meg! Milyen jó! Van amúgy itt a Long Beach mellett még egy hely, ott hátul mögöttem a sarokban. Láthatjátok a sziklákat, elvileg ezt úgy hívják, hogy Shark Point, és gondolom a nevéből adódóan ott is lehet cápákat látni. Úgyhogy kérdezzük meg, hogy ez mennyibe kerülne, hogyha oda vinnének minket egy bóttal, és mondjuk tudnánk snorkelezni egy fél órát, órácskát, mert ezt még én sem csináltam sosem. És jó programnak tűnik, úgyhogy kérdezzük is meg. Shark Point? How many person? 2. 1 hour, 1,000 baht. One, sorry? 1 hour, 1000 baht. 800? Cannot one. I buy hotel. Megér annyit? Mennyit? 1000? Ezért. Hát az 500. 5000 forint. Nem tudom. És izét bérelni? And how much kayak renting? 150 per hour. 150 per hour. Szóval 2 főre 1 óra 1000 baht, hogy elvigyenek taxibóttal, vagy pedig ki tudjuk bérelni a kajakot, 150 baht per person, ugyanúgy 1 óra. Én adom a kajakozást. Kajakot nem, akkor már inkább a merülés hajóban. Miért nem adod a kajakot? Nem is értem, tehát nagy hullámok vannak,
nem tudsz kikötni, nem tudsz lehorgonyozni. Ezt otthon is meg nem lenne komfortos. A merülés az több értelmét látom. Már fizessünk? Jó, szóval megyünk a Shark Pointhoz. Vissza is értünk a túrázásból, hát cápát nem láttunk a Shark Pointon, de voltak szép kis színes halak, barakuda, vagy ez a csőrös hal, igazából 1 órát voltunk kint. Hogy megérte 500 batot? Nem tudom, talán hogyha először snorkeleztek, akkor lehet, de így, hogy tegnap láttunk már cápát a Maya Bay-nél, így nagy szám nem volt nagyon, de egy programnak elment igazából. Most indulnánk ebédelni, de szerintem mindjárt ránk szakad az ég. Elég durván figyeljétek, hogy milyen idő van. Reméljük nem lesz hosszú. Na, ez a hajókázás elég rátlós volt most. Minden esetre, hogyha szembeálltok a kikötővel, akkor a bal oldalra, hogyha elsétáltok, arra sétálunk most mi is, akkor ott a csücsökben, vagyis hát ennél a nagy sziklánál vannak majmok, és mivel a srácok még nem láttak majmot, legalábbis a 2 Miki, ezért elsétálunk és megnézzük, hogy lesz-e szerencsénk látni egy majmot. Szóval majmokat nem láttunk, de van itt egy nagyon szép kis bár, most behívtak, azt mondták, hogy azért, mert youtuber vagyok, még kedvezményt is kapok, úgyhogy éljünk a lehetőséggel. Elég hangulatos. That's a long name. Wow! Thank you. You're welcome. You It wanna... was me filming. She's a content creator. She has to Attends, be, we need more light. Which side is it? Attends, maybe this he side. can. Regarde comme ça. Yeah. Bonjour. On va C'est parler, le il va vlog pas de pouvoir Hello, it's me. My channel was hijacked. Yes. Now, what is your name? Oui. Between. Comment? What is your name? Eloise. Eloise. So now it's Eloise a föld körül. Eloise vlogging with Caroline. Attends, we need more light. That's Caroline's belly, not. I'm here. Oh la Attends, we need more la. focus. The focus is terrible. Oh, voilà. here. Hello. Hi. This is so heavy. I don't know how you vlog with this. I would go mental. Oh, are you putting it in front of you? No, it's hers. Non mais how do you do this? Non You mais cannot put it down. I can, if you want to say non something, mais attends. I can hold it for you. Okay, Tell me. now it's time for you to subscribe, like, comment, and boost the video on YouTube. Follow him on Instagram and on TikTok if you have Instagram and TikTok. Yes. But follow on YouTube. It's very important, okay? Thank you. Bye bye. Thank you very much. Thank you, girls. Ők voltak azok, akik egyébként tegnap este visszaintegettek a kilátóról. Nagyon vicces. 2 italt ittam happy hour-ben 300 bahtért, illetve közben beültünk vacsorázni, ettem egy cashew nut chickent, az pedig megint csak egy Cola Zero-val 320 baht, és mindezek mellett eljöttünk Mosodába is, ami pedig
40 plusz 50 baht, tehát 90 baht kimosni magunknak a ruhákat. Úgyhogy eddig itt tartunk, és meglátjuk, hogy hogyan alakul tovább az este. És a következő kiadása a mai napon nem más, mint egy jó nagy friss kókuszdió, mindössze 35 bahtért, úgyhogy ezt nem lehetett kihagyni. És még jó hideg is. Na és a nap végén ez volt az összes költés, úgyhogy számoljunk egy kicsit, hogy mennyi a vége. Tehát fejenként egy éjszakára a szállás reggelivel együtt 12 000 forint volt, majd elmentünk egy napi programra, amire 4650 forintot fizettem én, aztán volt 2 ital, az 2800 forint, majd a vacsora 3000 forint, illetve mosodában 840 forintot költöttünk, és a nap végén pedig még a kókuszdió, az pedig 330 forintba került, szóval a nap végén mindössze 23.620 forintot költöttem. Ez egy átlagos nap szállással, igazából ki lehetne hozni olcsóbban, de drágábban is. Na mindegy. Köszi a figyelmeteket, holnap innen folytatjuk. Ha még nem lennétek feliratkozva, kérlek, iratkozzatok föl, és dobjatok egy lájkot is. Sziasztok, jó éjszakát!